Tulajdonképpen, amit eddig ugye az édes életben láthattak a nézők, egyik sem volt egy komoly esküvői szervezés, tehát azért az ilyenfajta esküvő, mind a kettő, ami látható volt, távol állt tőlem. Ha én eljutnék odáig, hogy esküvőm lenne, akkor biztos, hogy sokkal összeszedettebb lenne, jobban rákészülnék, és abszolút nem ilyen stílusban csinálnám. Nekem mindig is az volt a vágyam, mikor kicsi voltam, hogy nekem legyen egy nagyon-nagyon nagy esküvőm, és egy tipikus úgymond parasztlagzit szeretnék az összes családtagommal, barátokkal, barátnőkkel, és tényleg még sok kislány arról álmodozott, hogy ki a kedvenc énekese, meg hogy énekesnő, színésznő lesz. Nekem mindig is az volt a vágyom, hogy most nekem milyen esküvőm lesz, és hogy mennyire szép szeretnék majd lenni azon a napon. És ha mondjuk ott tartanék, hogy esküvőm lenne, ami egyelőre nincsen képben, biztos vagyok benne, hogy egy feszülős csőruha lenne rajtam, és egy hatalmas nagy tőlszoknya, egy habos-babos ruhát szeretnék, fátyollal a fejemen. Nekem abszolút ez az elképzelésem. Nem is kimondottan az a lényeg, hogy házasság legyen, nyilván ott már ugye csak egy papír, tehát a szerelemnek kell, hogy meglegyen. Viszont maga az élmény, hogy a családdal, a szerelmednek a szemébe nézel, és azt mondod, hogy igen, veled akarom leélni az életemet jóban, rosszban. Nekem kell ez az élmény az életemben, az, hogy az esküvőt én azért szeretnék majd az életemben, hogyha eljön ennek az ideje, vagy ha egyáltalán eljön az ideje, hogy ez az élmény meglegyen az én szerelmemmel. Tehát a papír innentől kezdve teljesen feleslegessé válik. Ez a jövő titka, hogy kéne esküvőszervező vagy nem. Lehet, hogy kérnék segítséget, mert nyilván nem vagyok annyira otthon az esküvői trendekben, nyilván van elképzelésem, hogy milyen színeket szeretnék, vagy a ruhám tényleg, hogy néz neki, hajam, stb., de az, hogy bőfély, esküvőszervező, lehet, hogy ezekre szükség lenne, de mindenben ott szeretnék lenni, és 80%-ban én szeretnék dönteni. Eddig életemben ez volt a legfontosabb élmény, amikor a Natkó megszületett. Nyilván utána lenne az esküvő. Bármi nem úgy alakulna, ahogy én azt elterveztem és szerettem volna, biztos, hogy kiborulnék, de tudom, hogy ilyen nem fordulhat elő, mert anyukám biztos, hogy ott lenne és segítene. Eddig 2 feszülős ruha volt rajtam, volt egy habos, és most van rajtam ez ami már eddig a leghabosabbnak számít. Bár én elmondtam itt nagyjából mindenkinek, hogy én ettől sokkal habosabbat szeretnék, majd ha lesz később esetleg esküvőm. Eddig az összes ruha nagyon tetszett, és meglepő módon még a feszülős ruhák is tetszettek magamon. Az első ruha fehér volt, cső fazonú volt fölül, és ki volt vágva a lábamnál, bal oldalt, az nagyon-nagyon tetszett. Picit húztam a földön, szerintem nagyon-nagyon csinos és elegáns volt, úgyhogy azt el tudnám képzelni magamon. Szerintem az én esküvőmön fel lenne kontyolva a hajam, hiszen miután már én elmondtam, hogy egy parasztlagzit szeretnék, tehát táncolás, nyilván jó időben szeretném, nem télen, és nem szeretném, hogy a hajam bármiben is megzavarjon. Még az is elképzelhető, hogy az esküvő az Krisztiánnal lesz? Bármi elképzelhető, nem vagyok jós, nem tudom, hogy mi lesz még az életemben, számomra is rejtély még.